Egyben dalod, nem dalod, utána meg Elment péknek. elment péknek. Fölharúzta a hangulatom, blankos csöröző. Meg néha, hogyha találok egy csajt, akkor csörözök vele. Milyen hullakom, hogy jössz be? Vele csörözök, azt mondom, baby, csörözök. Gyere már, ne totoljál, inkább valami mást játszunk. Játszunk például kiratósat, vagy segre pacskolósat. Ment a körmöm a gitározástól, nagyon-nagyon fáj. Ha angol lennék, köszönnék neked, hogy háj. De nem vagyok angol, magyar vagyok, úgy is beszélek. Szépen magyarul, tisztánkosan, de azért néha porosan. Születem ki, velem szembe, és kamerázik. Azt hiszi, hogyha hideg van, ő nagyon fázik. De nem is fázoltam ki, úgy érzed, rosszul gondolom. Miért mondod azt, hogy az ajándékot mostan kibontod? Kibontod. Kibontod. Jönnek a kibontod. Elmond ez a üzenet, nekem azért lejön.